Amin indulok már, ahhoz képest még egy évet ráhúztam úgymond a karrieremre, és ahhoz képest, hogy az első versenyem nem annyira tudtam felkészülni rá, mint a tavalyi versenyre, majdnem annyit ugrottam, úgyhogy boldog vagyok. Az egyébként, hogy háromszor ugrott egymástán szinte 6.23-at, az bosszantó, mert hogy miért nem nagyobb, vagy jó, mert hogy milyen stabilan ugrasz? Én az utóbbiként fogom fel, hiszen akkor ez már stabil, ezt biztosan tudom. Ebből ki fog jönni egy nagyobb eredmény, ha minden összeáll. Ez így szokott lenni. Legalábbis az eddigi 10x éves pályafutásom alatt mindig így történt, hogy ha volt egy stabil eredmény, mondjuk a 6.23, abból ki tud szaladni egy jóval jobb is. Úgyhogy reménykedem, van még vasárnap is versenyem, illetve egy egész szezon, meglátjuk. Az idei évre centimétert fogalmaztál meg, vagy eredményt fogalmaztál, mit szeretnél elérni, mert azért gondolom célok mindig vannak. A magyar bajnokságon szeretnék jól teljesíteni, tavaly második voltam, és ezt javítani szeretném, úgyhogy ez a célom. A tavalyi évhez hasonlóan most is remek volt a verseny, izgalmas volt. Szerettem volna egy kicsit nagyobbat ugrani, de nem vagyok csalódott. Idén fő célom a felnőtt világbajnokság, 675 cm a célom, aztán meglátjuk, ez mire elég. Na és akkor most, hogy mindjárt rend lesz itt a homokgödörben, és a magyar versenyzők is fölkészültek. Íme a cseh Roman Novotny, aki a pekingi olimpián a 8. helyen fejezte be a versenyt, vagyis döntős volt az Európa-bajnokságon 2011-ben Párizsban. Természetesen a fedett pályás EB-re gondolok, ugyancsak 8. 7 méter 66 cm-es ugrással. Itt pedig elsőre ugrik egy 7 méter 85 cm-t, egyébként az egyéni legjobbja az azért ennél jócskán nagyobb, 8 méter és 21 cm. Elég közel van a cseh rekordhoz. Jön Bánhidi Bence, a tavalyi szezon egyik felfedezetje. Így Győrben 20 cm-re, vagy lehet, hogy talán volt az 30 is, megjavította az egyéni rekordját, de nagyon-nagyon sokat tudott javítani. És láthatóan most is jól kezdi a szezont. 7 méter 76 cm. 9 ebben a mezőnyben. Ecseki Dániel, a Szolnok Iván versenyzője. Ugrásról ugrásra javult, 7.19, 7.45, 7.58, 7.63, egy hibázott ugrás, hiszen akkor belépett az 5. sorozatban, és 7.68 a végén. Nyilvánvalóan az előző két eredmény tükrében önök is kitalálták, hogy ezúttal nem volt versenyben az első helyért. Szabó Márk. Láthattuk már ugye korábban őt. Parádés ugrás. Legalábbis ami a felvételt illette itt a alsó kamerából. Ami a távolságot illeti 7 méter 32 cm. 9 cm-re megjavította egyéni legjobbját. Milán Pirek, egy másik cseh versenyző. 7.65-ös egyéni rekorddal érkezett, ugye ebben nem lehet dobogóra állni, ha csak nem javít, de nem volt elégedett az ugrásaival. 7 méter 40 cm-ig jutott el végül is. Aki viszont maximálisan elégedett lehet, az nem más, mint Dömötör Balázs, a KSI versenyzője. Aki érthetően boldog, hiszen 7 méter 46 cm-rel megjavítja a rekordját a korosztályos magyar rekordnak. Bizonyára sokan tudják egyébként, hogy az olimpiai számok közül itt az atlétikában a legszakálasabb magyar rekord éppen a távolugráshoz kötődik, hiszen 8 méter 30 cm-es ugrásával Szalma László Budapesten még 1985-ben landolt ilyen messze. Azóta, aki ugrik, az mind hamarabb leteszi a lábát, ahogy szoktuk mondani. Két román versenyző, Silviu Újvárosán, illetve Andrei Sasa. Mindegyiknek csak egy-egy érvényes kísérlete volt. Sasának 6 méter 89, Újvárosánnak pedig 7 méter 40 cm. Hát ettől azt hiszem, hogy mind a ketten többet reméltek, hiszen ennél jobb mind a kettőknek az egyéni rekordja. Páhi Zsolt, aki szépen jön fel, hiszen hónapról hónapra egyre jobb formába lendül. Most már egész közel van egyéni csúcsához, 7 méter 47 cm-rel zárja ezt a versenynapot. Alig, hanem azért ő is azok közé tartozhat, aki elégedettebb a mai nappal.
Na és akkor nézzük, hogy Bánhidi Bencébe van-e még annyi, hogy egy picit hozzá tudjon tenni, és még egy kicsit ráérjen Novotnyra, hiszen most ott van a nyakán azért 9 cm, az nem olyan sok, talán meg lehet még dönteni azt a rekordot. Bence minden esetre azt gondolom, hogy elégedetten szállhat ki a távolugró gödörből. 7,86 m az egyéni csúcsa, ugye ezzel átvenni a vezetést. 7,83 m. 7,83. Nem sokon múlott. Így aztán Roman Novotny most már úgy ugorhat, hogy tulajdonképpen eldőlt minden. A verseny most már az övé, de sokat kísérletezett, úgyhogy a 7,85 mellé igazából egy 7,71-et tudott csak fölmutatni. A másik 4 ugrás az belépett. Persze, ma ennyi is elég volt a győzelemhez. Kitűnően éreztem magam, és 3 centivel maradt több az idei legjobb eredményemtől, ami az utánpótlás EB-re és az univerziádéra is szint, és örülök neki, hogy ismételten sikerült teljesíteni ezt a szintet, ami 780 centi volt. Ezt a versenyt nagyon imádom, nagyon szeretem ezt a pályát, és ez a szervezés, ez kitűnő. 2 nagyon fontos verseny lesz idén. Az egyik az július közepén a utánpótlás Európa-bajnokság, az Csehországban Ostravában lesz, és ezzel az eredménnyel hát döntő, illetve esélyes jók akár egy érem megcsípésére is, és ezek után augusztus közepén lesz az univerziádét, a főiskolás világbajnokság Shenzhenben, Kínában, és ott is nagyon szeretnék döntőbe jutni. Az eredménnyel nem vagyok elégedett, legközelebb szeretnék nagyobbat ugrani. Idén szeretnék a világversenyeken ismét döntőbe jutni, és a cseh rekordot is meg akarom dönteni. Ez most 825 cm. Ismét egy nagyon-nagyon jó hangulatú versenyt csináltak a győri kollégák. Olyat, mint az elmúlt években, tehát ezt már úgy megszoktuk, de mégis mindig jó ide eljönni, mert egy felüdülés. A versenyzők is nagyon szeretik, itt közben többen mondták, hogy ilyenből kéne sokkal több. Hát azt mondhatom, hogy azért itt voltak döntő többségében az ugrók. Sajnos itt az ugrószakákban vannak gondjaink, azt kell mondjam. A ma látott 4 ugrószámból és a mezőnyt elnézve azért a férfi távolugrás emelkedik ki. Itt van néhány potenciálisan jó versenyzőnk. Ma 2 mindenképpen, mondhatom 3-at láttunk. Egy jó kis verseny volt végre Bánhidi Bence és Ecseki Dániel között. Pályi Zsolt is kezd ismét visszakapaszkodni. Úgyhogy én remélem, hogy itt az elkövetkezendő években lesznek még szoros versenyek, és végre rövid időn belül én azt hiszem újra 8 méter fölött üdvözölhetjük a hazai eredményeket. Nagy kő esett le a szívemről az időjárás miatt. Én úgy érzem, hogy nagyon jól sikerült. Egyéni csúcsok, országos csúcs, ugye veterán országos csúcs, ez igaz, de született. A versenyzők jól érezték magukat, remélem az edzők is megelégedetten távoztak a versenyről. A 9. évet tudtuk megrendezni, és azt gondolom, hogy egyre minőségibb versenyt tudunk. Kedves nézők, ez volt a 9. győri ugrógála. Kollégáim nevében is megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Ígérjék meg, hogy atlétikát nem csak tévében néznek, hanem kint a helyszínen is. Az elmúlt fél órában Meronka Pétert hallották, viszont hallásra, minden jót!